Ships on vigor of the waves are skimming barren summits to the verdant plains. Each horizon is a new beginning. Rise and reign. Far from the fjords and the ice-cold currents, ravens soar over new frontiers. Songs and sagas of a fate determined, shields and spears. Vows of favor of the thread of plunder, pull together for the clan and kin. Clank of hammers and the crash of thunder. Within, oh, oh, the echoes of eternity. Oh, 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 Valhalla calling me. Oh, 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 to love the strings of destiny. Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Remélem bemutatózni nem kell. Azért nagyjából ismer mindenki. Nagyon örülök, hogy annak ellenére, hogy mai napon munkanap, ennyien vagyunk. Számomra meglepő, és nagyon örülök neki. Idén ez már a 9. Toldi kupa, úgyhogy jövőre jubileumi 10. lesz, de még nem szaladunk ennyire előre. Nem nagyon akarom hosszúra nyújtani ezt a kis bevezetőt, mert úgy látom mindenkinek piszket már az ujja, és szeretnétek végigmenni a versenyt. A mostani verseny 24 célos lesz, 12 cél van most kihelyezve. Nagyjából itt bent a területen van mindegyik, itt van hátul 6, elől is van 6. Van technikai, meg ugye 2,5 és lőlap is van. Majd fogjátok látni. Első körben ugye meg ki van téve 12, és majd vagy menet közben, vagy ebéd után fogjuk vagy ebéd közben fogjuk átcserélni a célokat, ezt majd látjuk, hogy halad a verseny. A csapatok azok önszerveződőek legyenek már, mert kicsit, hát olyan 5-6 fő. És akkor majd, ha megvannak a csapatok, arra kérek a csapatokból egyetlen egy embert, mindegyik csapatból, hogy a beíróhoz majd fáradjanak már oda, és akkor ott megkapják a csapatoknak megfelelő lőlapokat. Jó, és akkor majd el tudjuk kezdeni a versenyt. Átadnám a szót Varga János igazgatónak, a múzeum igazgatója, hogy egy pár szóval köszöntsön benneteket. Tisztelettel és szeretettel köszöntök én is mindenkit. Nagy öröm számunkra, hogy évről évre helyt adhatunk, helyszínt biztosíthatunk a Toldi kupa éppen aktuális versenyének, és ennek a baráti találkozónak is, mert hiszen a sportértéken túl és a hagyományok éltetésén túl ugye a legfontosabb az, hogy egy igazi közösség az, amelyik évről évre megjelenik. Másrésztről polgármester úr távolétében Vásárosnamény város önkormányzata nevében is köszöntök mindenkit, hiszen ahhoz, hogy ez a park itt rendelkezésre álljon, nyilvánvalóan mindig szükséges az, hogy az önkormányzati fenntartó is megadja a megfelelő segítséget. És hát olyan minőségemben is köszöntöm a kedves megjelenteket, mint ennek az önkormányzatnak a Szociális Egészségügyi és Művelődési Bizottságának tagja, és hát ugye, hogyha ezt végigvesszük, a szociális nem kell magyaráznom, hiszen éppen arról beszéltem az előbb, hogy micsoda remek közösség az, amelyik itt most is megjelenik. Az egészségügyről szintén nem kell különösebben magyarázkodnom, hiszen akik itt vannak, a természetben is élnek, egy olyan hagyománnyal és olyan sporttal foglalkoznak, amelynek a természet a közege, és hát ugye, hogyha az egészségről van szó, természetesen itt mindenki egészséges ételeket és italokat fogyaszt. Ha megfelelően be vannak hűtve a sörök, akkor ezt különösebben megint nem kell magyaráznom. És hát a művelődés, ugye, hát ugyanabban utazik ez a kiváló csapat, mint a múzeum is, tehát a hagyomány, a műveltség éltetése, úgyhogy ez egy nagyon jó helyszín ennek a versenynek. És hát még egy utolsó funkciómat kell megemlítenem, a Települési Értéktár Bizottság, tehát a Vásárosnaményi Települési Értéktár Bizottságnak is elnöke vagyok,
és itt már rögtön felhívom a figyelmemet, hogy nagyon sok települési értéket tartunk számon, de hát éppen szó volt róla, hogy jövőre lesz a 10. Toldi kupa, tehát érdemes lenne gondolkozni itt a főszervezőknek abban is, hogy esetleg maga a Toldi kupa, vagy bármely más egyéb olyan dolog, ami most nekem lehet, hogy nem jut hirtelen eszembe, de ehhez a versenyhez és ehhez a hagyományhoz kapcsolódik, az igenis helyet kaphatna akár a települési, akár a magasabb szintű értéktárakban, de nem kell megállni a fantáziának, tehát hogyha Szegedi Zoli is még egy kicsit ráhajta az edzésben a tüzes nyilazással, akkor lehet, hogy az még a hungarikumok sorába is bekerülhetne, tehát mindenképpen kapacitálom a szervezőket, hogy értéktár szempontból is léphessenek tovább a Toldi kupa kapcsán. Ezek után annyi marad csak a számomra a feladat, hogy mindenkinek jó versenyzést, jó szórakozást, kellemes időtöltést és minél kevesebb esőt kívánjak a mai napra. És még egy szolgálati közlemény, ez a terasz most csak díszlet, tehát megkérek mindenkit, hogy mivel felújítás előtt áll, ezért most ne használjuk, a zászlóknak megvan a helye, de most a személyi közlekedésre, tartózkodásra nem ajánlott, illetve szigorúan nem szabad. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönöm szépen, igazgató úr. Van egy minden évben megszokott hagyományunk, de egy kicsit elvettük mástól ezt a dolgot. Engedélyükkel. Minden évben felkötünk egy szallagot itt a középen lévő kis zászlónkra. Idén is fogunk szallagot kötni. Úgy gondoltam, hogy egy messziről jött, talán mondhatom így, hogy barátom, vagy barátunk, ha lehet, majd ő ezt elmondja, hogyha kihívom. Azt szeretném, hogy ő kösse fel a szallagot. Éksik Tibor, ha megtennéd ezt nekünk. A szallagon van egy idézet, amit fel kellene, hogy olvassák. Készültél? Igen, onnan van. A harcos lényege az alázat, amellyel elfogadja az élet kihívásait. József Attila. Nagyon szép idézet. Örülök, hogy ez amit kb. 20 évvel ezelőtt elkezdtünk Tiszamagyaróson a Főnix kupát, ami azóta, mint a nevéből adódóik, többszörösen a Hangaiba újjáé lett, akár a Ferékkel a Szentmártoni verseny. Tamásék elkezdték a Toldi kupát, mindig nagy öröm veletek találkozni itt a keleti végeken, és nagy szeretettel fogom most felkötni ezt a szalagot, Tamás. Ne essen. Nem fog Feri, ne aggódjál, meghúztam. Köszönjük szépen. Akkor nem húznám tovább az időt, akkor megkérnélek benneteket, hogy a csapatokat szedjétek össze, és akkor a lőlapokért menjetek oda a beíróba. És hogyha megvannak a lőlapok, megnézem hány óra van. Elmúlt 10. Akkor 10 óra 20 perckor lehet lőni az első nyilvesszőt. A csapatoknak már, ahogy vannak sorba, úgy kellene menni a célokhoz. Itt kezdődik az egyes cél, a farkas. És így vagy így megyünk körbe kifelé. Köszönöm szépen, érezzétek jól magatokat, és kellemes versenyzést kívánok! Köszönjük. Köszönjük. Sails are swaying on the crimson rivers, blood and glory in the fighting fields. Shields that shatter into splintered
Kezdjük a kicsikkel. Tradi fiú mini kategória, a első Tokai Tisza Levente. Megfogod a bogó tetejére. Biztos, hogy az ügyes fiú. Mert egyedül indult. Vártak egy kis fáziskését. Fénykép. Én is ott legyek már benne. Köszönjük, hogy itt voltatok. Tradi Mazsola lány kategória, madár ribolya. Bocsánat, zavar a kopsod. Tradi Mazsola, első helyezett Kis Levente. Tradi gyermek fiú kategória, harmadik hely Kisbotond, második hely Bernát Krisztián, és első helyezett Pesti Gergely. Második helyezett? Elmentek már. Elmentek? Azért az Ezt már nagyhatosan gondoltuk. Ezt már nagyhatosan gondoltuk. Azt mondja, az apjának nem vesztett semmit. Tradi felnőtt női kategória, harmadik hely Viga Andrea, második hely Stanislav Zsuzsa, első hely Vereszték Pretuba Erzsébet. Csak ezért rendezi. Azért, ha megírtam. Igen.
Menj már onnan, ne lesz a csúnya ember, ne legyen benne. Én is szép vagyok. Gratulálok, Zsuskám. Folytatjuk a tradi felnőtt férfi kategóriával. Harmadik hely Szabó Sándor Gebó, második hely Nagy Otto, első hely Vince Gábor. Bácsi! Bácsi! Robi! Jó, jövök harmadik. Kategóriánk Tradi Senior nő, második helyezett Két Fekete Herje, első helyezett Ács Tiborné. Első helyezett Pingincsi. Örüljél már neki! Megvan a bizonyíték, úgyhogy majd a férjével rendezed. Tradi Senior férfi kategória. Hű, ez elég érdekes. Harmadik helyezett Kádár István. Második helyezett Szűz Gyula. Első helyezett szerintem itt volt varázsszerűza, az Peti József. Gyere, meghagyom neked. Köszönöm. Miért nem csodálkozunk ezen? Jó, rendben! De a szajkóra figyeltek még egy ilyen polifómot, légy. Ja, tudom, akkor videón. Tradi 65 plusz Megölik a kicsit, kategória. megölik! Harmadik hely Vajkó János. Második hely Szűcs Jenő. Első hely Uzonyi Imre. Mutasd magad elé ezt a valamit. Köszönjük szépen. Én még ügyesen voltam. Köszönöm, barát. Sikerült megvárnod. Most az egyszer. Ne hagyd magad! Azért, mert én komoly torra vettem a filmban. Eljönnek utána. Ne rázsad már! Ja? Ígérem, náluk egy magaszékes. A másik kategóriát, vadászrefi mini lány kategória, Szabó Emese. Gratulálok! Kettedik? Gratulálok! Oda legfelső. De ez most Nagyon jó!
Vadász Stefi mini fiú kategória. Első egy Nagy Dominik. Vadász Stefi Mazsola lány kategória. Második helyzet Cseppentő Anna. Első helyzet Fidel Boglárka. Hát én nem kaptam olyan magra. Annak mondom, hogy ez egy motivum. Legalább akkor nagyot tartani. Stefi Mazsola fiú kategória. Második helyzet Volgin Dávid Miklós. Első helyzet Szabó Boton. Nem szoktam, nincs. Nem, majd utána két. Hát ott már a hülyeségedet. Hát nézzük ilyet, érted játszani az ilyet. Van ez így? Vadász Stefi gyermek-lány kategória. Úgy mentem le, ha valaki. Első Fülöp Zsófi. Gyermek fiú kategória. Kostya Balázs, második helyzet. Első helyzet Király Zsolt. Mindig másról szól, de mégis olyan másról, de mégis. Tehát mindig Vadász Reflex felnőtt női kategória. Második hely Királyné Géber Csilla. Első helyzet Nagyné Minárcsik Beáta. Először én. Gyertek, jó. Vadász Reflex felnőtt férfi kategória. Harmadik helyzet Bakos Csaba. Második helyzet dr. Balogh Tibor. Hát az első helyet nem is mondom, hogy ezt nem is adjuk át. Amúgy egy buszsofőrről van szó, Sipos Tamás. Nem lehet csak mondani, mi? Hozzáteszem kétszeres világbajnokság. Így könnyű. leborulok elé.
Ja, elég volt már a Hát de így Vadászati kellett, hogy Szeri Orfi, Nyilaci Jelő Zoltán. De előre döntötte a baj, nem így autó. Na és akkor van még egy olyan kategóriánk, ami eddig kimaradt. Vervó gyerek lány kategória. Harmadik helyezett Fülöp Anit. Második helyezett Barta Kitti. Első helyezett Nagy Noé. Első helyezetten nem vagyok meglepődve amúgy. Az is, hogy csak piros pólót látok a dobogón. Meg egy átszázottat. Húzd le! Kulcsit, hogy mi az. Ne közd le! Tudjad! Mancsi. Már mindegy. Ó, de ügyes voltál, tesó! Ügyes voltál. Van még egy kategória, az abszolút első, aki a mai versenyen a legtöbb pontot lőtt. Az 6,57-es pontszám. Nagy Noé. Ügyes vagy! Most már addig csak Köszönjük szépen mindenkinek, hogy itt volt, megtiszteltetek jelenlétetekkel. Remélem jól éreztétek magatokat, és jövőre visszaállunk veletek. Ügyes vagy.